Jó. Ja, sziasztok! Március 12 van, kedd, a mai napunk egy kardiós vod lesz, nagyon egyszerű 3 feladattal. Első feladatunk az evezőgép, menübacknél benyomjuk szépen, valamikor bekapcsol, majd beállítjuk sima evezésre, just throw, és húzunk 300 métert, jó? Kihúzod, vissza. Szépen, intenzíven, jó? És akkor menjünk át a második feladatunkra, ami a futás lesz, csinálhatjátok kint vagy bent. Nézzük a benti részt, egy futógépen 500 métert kell futni, jó? Bam! És jó. Harmadik feladatunk, 50 darab ugrálókötél, ahogy várjuk, jó?